Csikömmel vagyok, és itt van velem a kistesom és annak barátja, a kistesom Dani. Sziasztok! És neki a barátja Benni. Sziasztok! És a mai napon folytatni fogjuk a Hello Neighbor alkalmazást. Úgyhogy tehát most megpróbálom magam elkapatni. Tehát most arra megy ki a játék, nem arra, hogy nyerjek, hanem arra, hogy elkapjon a drága jó szomszédunk. Tehát ehhez sem elég egy létcsapó, úgyhogy vágjunk is bele. Na, először is ezt elolvassuk, oké, megvan, és itt lesz egy kő. Megfogom, mondom, megfogom, kösz. És most szépen ledobom azt a kibaszott mindent. Mondom, ledobom, úgy. Köszönöm, elejtette a kulcsot, nagyon finom ebédre. Mi az iskola? Na megint ez a Mafia Empire. Igaz. Hát a WC mellé húgyozok. Bármunk ez Radics Peti kopi. És itt a gyerekek itt röhögnek. Nem számítok itt rá, hogy ilyen lesz ez a videó. Gyerekek, légy szíves csöndbe lenni. Köszönöm. Ezt egyelőre még itt hagyom. De gyertek, ne röhögjetek inkább, jó? Mert belehaladszik a videóba. Na, húzás is kifelé. Várj. Ja, még be kell vinnem ezt a széket. És ez belelóg a fejembe, nagyon örülök neki. Hogyha ennyire röhögtök, akkor... Na, jön a szomszédunk. És jön egy reklám is. Az autókkal jön. Na, congratulations. Tap to continue. Continue. Darika csönd. Köszönöm. 2 perc megy pontosan. Nem éheztem meg, már mondom. Benni, kérlek szépen ülj rá a valagadra. Tehát ez a nem normális pszichopata ellopta a kavicskámat ezek szerint. Úgyhogy nekem mennem is kell a házába, és még itt vagyok a zebrán. Vécém elé húgyozok. Na, a Radics Peti kopit ne használják. Úgyhogy gyertek be is még a házába. Gyerekek, csöndbe kell lenni, mert nem arról, ahogy toporog. Úgy, köszönöm szépen. Ebbe általában nem szokott semmi lenni. Visszacsukom. Mondom, visszacsukom, kösz. Benni, légy szíves, komolyan mondom. Így, abban nincs. Ja, középső szokott lenni. Mondom, a középsőn, igen. De tudom, hogy basszus, itt van a szomszédom. És pont akkor jön egy reklám, amikor a szomszéd üldöz. Hol a szomszéd? A szomszéd. Mindjárt. Itt a WC-d. Ez nem az én WC-m. Kapjon már ez a pszichopata. Beleléptem a medvecsapdába. Ja nem. Jó, a medvecsapda csak egy idő alatt. És körülnézek, hogy melyik szobában van. De mi az iskola? Kérlek, könyörgöm, köszönöm, viszlát rámok való. Szóval itt röhögnek a földön, komolyan mondom, mint aki röhögő görcsöt kapott. Hát 5 perce megy a videó, gyerekek. Nem, befívott a Benno. Atya világ! Kérlek szépen normális legyél. És ide kell betnunk amúgy aranykulcsért, vagy miért. Muszáj volt bejelenteni. A Benni menstruációs görcsökben szenved, semmi baj.
semmi baj. De ez a pszichopata szomszéd, ez szóval tűnt amúgy. Bekakjad. Az jó. Biztos, a kecskét lelegelték. Az jó, zöld volt, és megett a tehémi. Ja. Ez remélem ide való. Igen, jó. Itt lesz a kavicskám, igaz? Mi az István? Mi az István van már megint? Istvánt elmenem iskolába. Komolyan mondom már. István. Itt a kulcs. Lehet, hogy a következő videóm az Raft lesz. Nem biztos, de lehetséges. Biztos ágyúval. Tehát most ezt a videót csak ilyen szórakozásként csináltam, gyerekek. Légy szíves, ne csináljatok rá dislike-ot. Ha rajtam múlt volna, nem engedném be őket a videóba, mert most se a videót nézik, hanem inkább szerencsétlenségét most én meg beiratkozok egy magyar nyelvszakkörre, komolyan mondom. Ez nem ide való, hát az jó. Az finom. Kussoljatok! Hol toporog a szomszéd? Mi az István? István nem iskolában már másodszor. Hol van a szomszéd? Direkt meg akarom magam etetni vele reggelire. Kajak félszettől. Kistesom fél a neighbortől. Hát igen, amúgy. Már így a takaró alatt van, hogy istesom, nem komolyan mondom. Én ezt a szobámba csinálom. Ugráljunk, mint a verebek, rajta a cigányok. Akarom mondani a manóba. Várj, az arany, az aranykulcs, ez nem ide való, az a szomszédban van. Okik mindjárt ki lesz vidva a játék, megint 8 perc alatt. És 1 percet tovább tartott, mert meg akartam magamat etetni a szomszéddal. Úgyhogy most megnyertük a játékot. És egy videó eljutalmunk, aminek mi egyáltalán nem örülünk. Tehát ez a játék kivívve, és én elköszönök várj, Beri, légy szíves, hadd köszönjetek el. Majd várj, úristen. Hát bocsánat gyerekek, ez most így sikerült. Én Csikőmben voltam, sziasztok. Szia, fingás! Úristen. Na mindegy, ha tetszett a videó, hogy... Elnézést a pszichopata kistesómért, de hogyha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot. Bár mondjuk most ezek után úgy gondolom, hogy csomó dislike lesz. Én Csikőmben voltam, sziasztok.